Tudod, napi. Hó. Pont. Dot. Napi szar dot pont. Style.com. Napi szar dot. Jó volt, fiú? Aha. Mondtam, hogy 4-et tettem. Mondd el 6-ot. Azért. Nem, 3-at. Kapsz a 200-et. Nem, Mi? hát se 2-t, én egyet, meg egyet. 200 dobott el. Igen. Tettem. 5. Abba. 200 kap visszatérek. Jó, azért jó, bírom gyors észjárás. Szóval, mint mindig benézni, ha innen nézed. Mindig figyelnek. Nekem mindig így tűnik. Nem vettél. Nem észem közbelénk. Tán.